Sziasztok! Nyári Krisztián vagyok az Evobike-tól, és a mai videóban szeretném nektek bemutatni a Lupin egyik újabb fejlesztését, mégpedig a sok éve már megpróbált, de most újra gyártásba vett és továbbfejlesztett hátsó lámpát, ami tulajdonképpen egy vadonatúj fejlesztés, hiszen több évvel ezelőtt gyártott utoljára hátsó lámpát a Lupin, viszont az nem tudott ugye ennyit, és a minőség és az ár az olyan magas volt, hogy nem hozott azonnali sikert, viszont most eljutottak arra a szintre, és a bringások meg a piac is, hogy újra elővette a Lupin a hátsó lámpa kérdést, ami azért elég fontos, hiszen a biztonságunkról van szó, tehát nem az első lámpa, ugye a látható, amit én látok, meg a láthatóság, hanem csak és kizárólag a láthatóság a hátsó lámpánál a szempont. Tőlük elvárható szinten valósították meg ezt a terméket is, ugyanis a hátsó lámpájuk maximális teljesítményen 160 lument tud leadni. USB-n keresztül tölthető, tehát nem tudok közvetlenül a 220-as hálózathoz csatlakozni. Beépített akkumulátora van, és 0,1-től 2 watt között szabályozhatjuk a teljesítményt. 830 mAh akkumulátora van, és másfél órától 20 óráig tud világítani ezzel a beépített akkumulátorral. Cree XP E2-es LED van benne, 180 fokos látószöggel, és itt kezdődnek a finomságok, 55 g az egész lámpa. Mindjárt mutatom részletesebben is. Annak ellenére, hogy fémházas, tehát a hátsó része az teljesen fém, és 26 mm-szer 45 mm. Lehet, hogy ez nem mond sokat így milliméterben, de ha mondjuk nézzük a hagyományos kétas elemet, amire szerencsére nem lesz szükségünk egyáltalán ennél a lámpánál, hiszen beépített akkumulátora van, az körülbelül ekkora. Tehát a bringások által használt üléscső, mondjuk, hogyha nézzünk egy átlagos méretet, ami ez a 27,2-es, az körülbelül a hátsó lámpa mérete. Tehát, hogyha berakom az üléscsőre rögzítve, gyakorlatilag nem látszik ki a szélességéből. Tehát se légellenásban, se fizikailag leütni, letörni nem annyira könnyű, és nem is lesz nekünk zavaró. Ennyit talán az előzményekről, vagy a technikai adatokról. Nézzük a lámpát. Nagyon kulturált kis csomagolásba érkezik. Ha hátulját nézzük, akkor ott hirtelen vannak is ugye finomságok. Leír egy-két teljesítményt, hogy milyen 100%-on 5 óra, meg a töltöttség, tehát a 2 óra alatt 80%-ot tudjuk tölteni USB-n keresztül, és 5 óra alatt tudjuk 100%-ot tölteni az akkumulátorát. Csomagolás igényes. A csomag tartalma természetesen ugye a hátsó lámpa, 2 darab gyors rögzítős gumiszalagot adnak, egy ki van építve a lámpán, az itt látszódik, és egyet pedig az alatta lévő csomagban kapunk pluszba, hogyha sikerülne tönkretennünk, elszakítanunk, elhagynunk, és kapunk természetesen egy USB-s kábelt, amivel tudjuk tölteni a lámpánkat. Aki az előző híreinket az oldalon nem olvasta, nekik talán újdonság, hogy azért egy átlagos hátsó lámpához képest, vagy ezekhez a megszokott mini villogókhoz, most márkanevek nélkül képest, nagyon-nagyon erős fejlesztést csináltak a Lupinnál, hiszen azon kívül, hogy ez is egy hátsó lámpa, és van persze lehetőségünk használni folyamatos fénnyel, villanófénnyel, pulzáló hullámzófénnyel, vagy pedig a direkte szándékosan erős villanófénnyel, ahol viszont van egy alapfény, és arra jön rá egy villanó, tehát soha nem alszik ki, nincs nulla fényviszony egy 100 másodperce sem. Azon kívül azért van itt egy-két finomság, amit már csomagoláson is előirányoznak, hiszen azt írja, hogy lassulás, vagy hát fékezés szenzor van benne, lassulás érzékelő, tehát a lámpa használható féklámpaként. Tehát, hogyha a bringára fölrakom, és a kerékpárral lassulok, akkor ő tudja azt,
hogy a fényerőt növeli hivatalosan, mint ahogy egy féklámpa működik kerékpáron, autón, motoron, bárhol. Ezen kívül van neki egy fényszenzora, ami viszont megint csak több módot tud, hiszen alapesetben a járműveknél, vagy bárhol lámpáknál, vagy kerékpároknál is megszokott szürkület kapcsolónak csúfolt dolog, az ugye azt jelenti, hogy ahogy csökken a fényviszony, úgy aktiválódik a lámpa fénye, és bekapcsol, hogyha úgy dönt, hogy már a láthatóságunk miatt, vagy a biztonságunk miatt ez fontos. De a Lupin ezt is egy kicsit tovább vitte, hiszen egyébként nem tudom, mennyire látszik a videón, de itt van neki egy kis fényszenzora, ami azért is érdekes, mert hogy a szürkület érzékelésen kívül van még egy módja, amit tud, mégpedig amikor utolér minket egy autó, és a reflektora rávilágít a fénymérőre, akkor a biztonságunk érdekében tudja növelni a fényerőt a lámpa, hiszen úgy van vele, hogy egy alapfényerő, ami villog, világít, pulzál, vagy majdnem stroboszkóp szinten erősen, agresszíven villog, arra még egy elég biztonságos rátét lehet az, hogyha az autós, amikor utolért, vagy a fénycsóvája lát már minket, akkor a lámpa még erősít. Hogy mindenképpen ne csak a szeme érzékelje a minket követőnek, hanem az agya is tudjon minket hova tenni. Tehát egy érdekesség. A lámpa maga egy rugalmas gumigyűrűvel csatlakoztatható az üléscsőre. Most ez a csomaglásban egy kicsit kiveszem nektek, hogy jobban látható legyen. Picike, tehát az, amit ők mondanak méretbe, az ugye nem milliméterből nem derül ki, de hát amit előbb mutattam, hogy ekkora mondjuk egy elem, szerencsére nincs rá szükségünk, mert hogy beépített akkumulátorra van, de hát itt tényleg egy nagyon pici kis kézbe elférő lámpáról beszélünk, amit az általuk mellékelt gumiszallaggal különböző átmérő üléscsöveken tudunk rögzíteni. Arra is odafigyeltek a mérnökök, hogy az üléscsőre van ugye egy ilyen szögben beállított rögzítő elem, de arról a gumiszalag nem esik le, és nem is vehet tőle. Tehát nincs olyan gond, hogy leveszem, vagy a zsebembe teszem, vagy a táskába teszem addig a lámpát, akkor az első, hogy kotorászok, mert a gumiszalag leesett. Nem esik le a gumiszalag, úgy van megtervezve, hogy le kell csavarozni, ha le akarom ezt cserélni, ezt a szalagot. De onnantól viszont nincsen túlzottan bonyolult munkánk, fogjuk ezt a szallagot, beállítjuk a számunkra szimpatikus üléscső méretre, és már is rögzítettük a lámpát. Így. Hogyha a szallagot hosszúnak találjuk, természetesen nem itt a végén, ahogy gyönyörű szép Lupin logóval, kézi megfogási ponttal van megtervezve, hanem a másik végén, ahol egyenesen van levágva, ott a gyár szerint is hivatalosan vághatunk belőle. Tehát ez minket zavar, hogy nagyon hosszú adnak gyárilag az üléscsövekhez, akkor ezt természetesen le is vághatjuk, vagy eltehetjük máshova, ha akarjuk a lámpa mögébe bújtatva bárhova. Aki nem sajnálja, nyugodtan vágja méretre, hiszen egy vagy két üléscső méretet akkor is tudna, hogyha nem ennyi tartalékot hagynék rajta. De egyébként az látszik, hogy nagyon stabilan rögzül az üléscsövön. Ez köszönhető több dolognak. Az egyik az, hogy nagyon jó a gumis szallag. Látszik, hogy nem az az eldobhatós, első télen azonnal elszakadós típus, hanem nagyon rugalmas, de erős szallag. A másik az, hogy odafigyeltek arra, hogy a lámpának a belső rögzítő eleme az gumírozott. Tehát nem az van, hogy a fekete műanyag elemmel, a közément homokkal, akár fekete üléscsövet tesszük tönkre, hogy dörzsöljük le a festést. Nem, ez stabilan rögzül, de pici kis gumibakokkal ül fel a lámpa az üléscsőre. Tehát még arra is odafigyeltek, hogy nincsen festék, meg bevonatkárosítás, hanem tehát ezt eldönthetjük, hogy ki mennyire szorosan szeretné, talán mondjuk egyel bejebbibe is tehetnénk ezt a dolgot, így nagyon biztosan és stabilan rögzül, tehát ez látszik, hogy ez innen nekünk semmilyen körülmények között nem fog lezöttyenni, meg elveszíteni, tehát ha akarom fordítani, az is nagyon-nagyon nehéz, tehát érdemesebb kiakasztani és beállítani megfelelő szögbe. Ennyi talán a rögzítésről elég is. A lámpáról beszéljünk egy picit. Egy nagyon kicsi kis gumis ajtó van gyakorlatilag az USB-s csatlakozóhoz, ezt szándékosan ilyen nagyon szépen finoman elrejtették, nagyon jól izálódik egyébként, de ezt itt kinyitom, akkor a csomagban kapott USB kábellal tudok tölteni a hátsó lámpán.
Ez a kábel ugye itt látható a csomagban, ezt adják talán ezen jobban látszik, nincs rajta a fólia. Tehát és persze arra is odafigyeltek, hogy a kis kupakot nem tudom elhagyni, hiszen rögzül a lámpához egész addig, ameddig agresszívebben le nem tépi az ember, ez itt rögzül. Nagyon szép, és egyébként még a kupakon is vannak pici bordák, tehát úgy van megtervezve, ezt ide berakja az ember, akkor az bent is marad, tehát nem lesz olyan probléma, hogy elhagyom, kiesik, leesik, beázik, bármit csinálna. Hát ez a Lupintól szerintem megszokott minőség. Itt már is segítséget adnak a lámpa hátulján, hiszen nem is tudom milyen távolságról látszik, talán így jól olvasható. Rajta vannak a világítás szenzornak a módjai és módozatai, ami nyilván sokat segít, hogyha valaki nem viszi magával az amúgy mellékelt prospektust, ami azért sok esetben jól jöhet. De nézzünk bele egy picit a csomagba is, a lámpa mellett. Nem tudom, ez mennyire lesz nagyon hangos, de azért elnézést kérek, megpróbálom ezt egy picit kinyitni nektek. Ami nekünk azért is jó, mert hogy itt a második szallag, úgyhogy az előzőt sikerült tönkretenni sok év alatt. Itt van ugye egy kábel, ami persze kell a töltéshez, de az igazán érdekes dolgok, azok a terméknek az ismertető kártyáján vannak, mert itt derülnek ki a finomságok. Mutatja is, hogy milyen világítási módok közül választhatunk. Tehát alapból úgy néz ki a történet, megpróbálok nem a saját szemembe vakuzni. Egy picit hosszabb nyomásra kikapcsolom, és ismételt nyomásra, tehát egyetlen nyomógomb van és vezérlőgomb, tehát azon az egyetlen egy gombon keresztül tudjuk az egész lámpát programozni, és minden menüpontot elérni, és itt tudunk választani az alap világítási funkciókból. Próbálom nem ide fordítani, mert azt lehet mondani, hogy olyan erős a fénye, hogy utána nem látok egy hétig. Na, kezdjük talán ezzel a móddal. Itt mutatja is az ábrán, hogy folyamatos alapfény, amire igen agresszív és erős villanófényt tesz rá pluszba. Tehát ez nem az a fajta villanófény, amit a játszós hátsó villogólámpákon is látunk, hogy kialszik, teljes fényerő, hanem a biztonságunk miatt folyamatos alapfény, és arra egy erős, agresszív villanófény. Ez látható most. Hát megmondom őszintén, hogy nem nagyon bírok belenézni, úgyhogy megpróbálom nektek mutatni. És ugye már is életbe lépett a fényszenzor, hiszen a szobai belső világítás felé folytottam, és ugye abba hagyta a villogást a fényszenzor miatt, mert úgy érezte, hogy ugye utolérte mondjuk egy autónak a fénycsóvája. Utána az erős fényt abba hagyja, és csinálja tovább azt a programot, amelyikben vagyunk éppen. Nagyon erős, azt lehet mondani, nagyon erős, tehát nem szabad szemmel, nem tudok beelnézni. Úgy van beállítva a programozás, hogyha ezek közül a 4 világítási mód közül szeretnék választani, akkor egyetlen gomnyásra kerülök a következőbe. Ez például ugye a láthatóan folyamatos fénymód, megint csak borzasztó erős. Tehát azért a 160 lumen az gyakorlatilag a dinamos lámpáknál, hogyha nézem, vannak olyan rendszerek, ahol ezt első lámpának adják meg, amivel én látok gyakorlatilag. Nem a láthatóságom, hanem én látok vele. Náluk a Lupinnál a hátsó lámpa néz így ki. Itt most próbálom oldalra mutatni, látszik talán az is, hogy a prizma rendszer úgy van megtervezve, ez az átlátszó búra gyakorlatilag, ugye a fém-fekete házon, hogy oldalirányba is nagyon sokat világít. Tehát olyan a lámpa, hogy persze hátulról borzasztó erős, tehát ezt szabad szemnek nem nagyon ajánlott így közelről, viszont oldalra is van világítás. Tehát amikor az autós csak oldalról érkezik, vagy bármilyen szemlélődő, ugye felülről nem sok, alulról nem sok, viszont oldalra nagyon szépen, ezt speciális prizma rendszerrel értékel, ami ugye fontos lehet. Tehát visszatérve a világítási
módokhoz. Most látható a folyamatos fény, utána jön a következő nyomásra. Közben beléptem ugye a fényteljesítménynek a szabályozásába. Azt is láthatjuk, hogy milyen lépcsőfokokban lehet ezt szabályozni. Kicsit hosszabb nyomásra kilépés. Tehát eldönthetjük azt, hogy 0,1 wattól 0,25 watt, 0,5 watt, 1 watt és 2 watt az, amiből választhatunk, hogy szeretnénk az összes fényteljesítményt beállítani. Tehát mindegy, hogy melyik világítási programot kérem, folyamatos fény, villanófény, pulzálófény, vagy pedig ez az erős alapfény és villanófény, mindegyiknél tudom azt állítani, hogy maga a villanási mód, vagy a világítási módtól függetlenül maga a fényteljesítményen mennyi legyen. Tehát ez egy elég érdekes dolog már is, hogy ugye többszörös a rendszer. Tehát 0,1 wattól 2 wattig, ami ugye számít a felhasználható órák számában, hiszen 0,1 watton, hogyha folyamatos fényt kérek, az 30 óra, hogyha azt mondom, hogy elég nekem villanófény, akkor 60 órát tud ez a kicsi méretű lámpa beépített aksival. És akkor, hogyha 2 watton akarom használni, a módtól függően, akkor ugye másfél óra, vagy villanófényben mondjuk 3 órát is tudok igénybe venni. Itt látható a második programpont, ami a folyamatosan villanó fény. Ez is egyébként nagyon erős. Nyilván, hogyha fény felé folyton látszik, akkor autóutolérés mód van, tehát megerősíti a fényt. Próbálja a biztonságunkat ugye növelni a lámpa, de ahogy ez megváltozik, visszatér az eredeti módba. Tehát autóutolért, biztonság miatt teljes fényerő, ahogy csökkentem elhaladt mellettünk, mondjuk tételezzük, hogy elhaladt mellettünk egy gépjármű, akkor visszatér abba a módba, amit választottunk. Itt van ez a harmadiknek feltüntetett talán ilyen színusz hullámra hasonlító pulzálófény, amiben ugyan olyan rövid időre van szünet, hogy nem látjuk, de ez ugye teljesen nullára viszi a fényértéket maximum és nulla között, persze az általunk döntött teljesítmény szerint, hogy 0,1 wattól 2 watt, de ez ugye egy nagyon töred időszakra leviszi nullára. De ez is látszik, hogy egy általános használ. Persze, hogyha erős fényt kap, akkor autóutolérés miatt maximumra kapcsol, de amint elhalt a gépjármű mellettünk, már is visszatér az alapmódba, amit választottunk. És akkor innen tudunk tovább lépni még, hogyha szeretnénk azt az alapfény, a negyedik világítási módot, alapfény és erős, szinte stroboszkópszerű villantás, ami nyilván nagyon nagy távolság esetén ad egy alapvilágítást, de hát ez az erős felvillanás, ez gyakorlatilag az autós számára nagyon messziről is érzékelhető, és talán egy kicsivel feltűnőbb, mint mondjuk a folyamatos fény, vagy az általános villogó, vagy mondjuk a pulzáló. Ami nagyon szép a fényen, nagyon jól takarékoskodik az akkumulátor kapacitásunkkal, de azért szerintem a legfeltűnőbb talán ez a mód lehet, hogy alapbiztonsági fényre egy nagyon erős villanást kapunk. Érdekesség még az is, hogy amelyik módból, egy kis hosszabb gombnyomással, amelyik módból kikapcsoltuk a lámpát, ugyanabban a módba tudunk bekerülni, hogyha a dupla nyomásra visszakapcsoljuk a lámpát. Tehát nem kell nekünk ezeket a beállításokat minden egyes kerékpárzáskor megtennünk, hanem ezt már egyébként egyszerűbb lámpák is tudják, tehát nem egy akkora újdonság, de megcsinálták azért a mérnök, odafigyeltek a Lupinnál is erre, hogy amelyik módból kiléptem, ugyanabba lépek vissza. Ha nekem ez az extra biztonságos mód tetszik, amiben folyamatos alapfényre extra villanófény van, akkor, hogyha én itt kapcsolom ki egy nyomással, és utána a 2 nyomással visszakapcsolom, akkor ugyanabban a módban jövök vissza. Ez igaz persze akármelyik mód, hogyha nekem a folyamatos fényű tetszik, és ott kapcsoltam ki, és ott kapcsolom, túl gyorsan nyomtam meg, akkor átment a villanóba. Tehát mondjuk itt a folyamatos fény kikapcs, és bekapcsol, akkor ugye a folyamatos fényűbe kerülök vissza. Ez mindegyik módra igaz, amelyik szimpatikus, ott folytatjuk. Mondjuk azt, hogy ezek az általános
használási vagy használati módjai a lámpának, viszont itt jönnek ugye a finomabb dolgok. Érzésre az egész lámpa egyébként nagyon jó minőségű, tehát látszik, hogy az anyagok az a Lupintól megszokott módon minőségi a lámpabúra, nagyon szép a lencserendszer, van egy pici pereme, nem tudjuk a lencsének a kritikus zónáit semmiképpen megkarcolni, a gombnál be van süllyesztve, a gomb nem lóg kijebb gyakorlatilag síkban a lámpa elejénél, tehát nem, hogyha lerakom, akkor nem fogom megnyomni, nem fog a táskámba föltétlenül világítani. Az egész lámpaház kultúrált, finom kidolgozás, ez így látszik rajta. Viszont olyan szintű elektronika van a lámpába, hogy a belső programozását azt mi tudjuk állítani, de nem kell az USB-vel csatlakoztatnunk mondjuk a számítógéphez, csak és kizárólag töltésre kell használjuk a kábelt, hanem ez az egyetlen egy gombon keresztül, ugye a Lupinnál megszokott ez, hogy egyetlen egy gomb van, és azon keresztül tudunk mindent beállítani és használni. Kettő dolgot tudunk programozni a lámpán. Az egyik ugye már az előbb említett fény teljesítmény, tehát mondjuk hogy a 0,1 wattól egészen a 2 wattig akármelyik világítási módot választva milyen fényerősséggel világítson a lámpa. Ehhez kell használnunk a zöld színű ledet, ami úgy néz ki, hogy ha a lámpát megnyomjuk, akkor felvillant egy pici ideig egy zöld led, és most meg fogja nekünk mutatni, hogy mit jelent a 2 watt, a 0,1 watt, a 0,25, a 0,5 watt, 1 watt és a 2 watt. És amelyik itt már nem bírok benézni, sajnálom, az amelyik fényerősség nekem tetszik, hogy nekem olyan fényerőn akarom használni a lámpát, annál csak egyszerűen meg kell nyomnunk a bekapcsoló gombot, és akkor az összes világítási mód onnantól azon a fényerőn fog menni. Tehát ezt gyakorlatilag így levilágítja nekünk, hogy valós képünk legyen, egy picit hosszabb ideig nyomjuk, egy pici zöld villanás legyen, és már is érkeznek a teljesítmények. Sorban mindegyiket megmutatja, hogy mit jelent. Amelyik nekem szimpatikus, annál a kapcsológombot megnyomom, és azt kiválasztja. Ennyi. Utána, amikor végigfutotta mindegyiket, akkor kikapcsol magától. Tehát az egyik programozás az itt kezdődik, hogy fényerősség. És ugye egy zöld ledet kell néznünk, nem tudom, hogy ez a videón mennyire látszik, megpróbálom bemutatni, hogy itt fog egy zöld villanás történni. Igen, azt volt egy zöld villanás, utána érkeznek a sávok. Mondhatnánk azt, hogy egy ilyen korszerű ledes lámpánál a 0,1 watt, hát leírva nem tűnik soknak, de hát mint látjuk, iszonyatos fényereje van 0,1 watton is, ami jó lehet, mert ugye a villanómódot például 60 órát tudjuk használni, egy átlagos bringás mondjuk 1 órát bringázik oda, egyet vissza, az 2 óra. Na most ebből elég gyorsan ki lehet számolni, ugye, hogy havonta se fogom tölteni a lámpát, pedig ekkora méretű. És ugye elég környezettudatos a hozzáállás, hiszen nem fogok elemeket kidobálni, az előbb mutatott 2 darab elem ugye körülbelül az a méret lenne, ami beleférhetne, de szerencsére nem ezt az irányt választották, mert ugye ezeket vagy tölthetőbe vesszük, akkor is töltögetni kell, és előbb-utóbb ugye elfárad, vagy ha sima elemet veszünk, akkor hát sajnos használati módtól függően az elemek ugye ki kell dobni, ami hát nem tudottan jó, mert nagyon összetetten szennyez. Tehát normális kerékpározás mellett lehet, hogy csak havonta, de az is lehet, hogy csak 2 havonta fogjuk tölteni a lámpát, hiszen a villanómóddal akár tudunk is spórolni, viszont a láthatóságunk jó. Itt jön a másik programozási kérdéskör, aminél egy piros felvinó ledet kell várnunk. Itt viszont még összetettebb a dolog, hiszen 9 darab menüpontból tudunk választani. Nem tudom, mennyire olvasható ez, akkor próbálok kicsit segíteni. Az első mód az, hogy a fényérzékelőt kikapcsolhatjuk. A második módban lehet a fényérzékelőnek nem is tudom egyébként miért nem igen, tehát így sokkal egyszerűbb lenne, hogyha az angol nyelvet választanám, hogy jobb vagyok belőle, mint a németből. És talán ti is, nem tudom mennyire látható, de próbálom úgy mutatni, hogy elolvastó legyen, de ez mindig rajtam a csomagoláson, meg az interneten is fönt lesz. Tehát az egyes pont az azt jelenti, hogy a fényszenzort kikapcsolom.
Tehát nem akarom, hogy ő fény mérjen, és az alapján döntsön a világításról. Én kézzel vezérlem, és én döntök, hogy mikor világítok, és mikor nem. Nyilván logikus. A második programpont az azt jelenti, hogy a fényszenzort bekapcsolom, de egy eléggé alacsony érzékenységre kapcsolom. A harmadik programpont a light senzornak a magas intenzitását kikapcsolom. A negyedik programpontban a féklámpa funkciót lehet kikapcsolni, tehát amit mondtam, hogy ez a lámpa ugye nem csak szürkületre kapcsol, hanem lassulást is néz. Nem kell semmit, többen kérdeztétek, hogy kell-e akkor, mint a fékkarra vagy a kelékre betenni jeladót, szenzort, bekötni valami kábelt, kapcsolt, nem. Tehát úgy van megcsinálva a lámpa, hogy nem a fékkarról vezérli, vagy mint a járműveknél fékpedálról, és nem kell a keréknél se lassulást mérni. Magában a lámpában van egy olyan szenzor, amelyik ilyen dinamikus lassulást tud érzékelni, és az alapján tud úgy dönteni, hogy akkor én most fékeztem. Tehát a 4-es villanásnál, amikor piros lednél tartunk, akkor tudunk úgy dönteni, hogy ezt az egész féklámpa funkciót kikapcsoljuk. Szerintem biztonságos dolog használni, de ha valakit ez bármilyen oknál fog zavar, kikapcsolhatja. Az 5-ös programpont az az, hogy a féklámpa mód be van kapcsolva, de alacsony érzékenységű. A standard beállításokat vastaggal emelték ki a prospektuson, és azok a gyári beállítások. A 6-os az, hogy a féklámpa be van kapcsolva, és ilyen közepes érzékenységű. Nyilván azért lehet fontos a féklámpának az érzékenységét kapcsolni, mert nem mindenki ugyanazzal a dinamizmussal kerékpározik. Persze iszonyatos D-házással, hegyi rázkódás terepen nem biztos, hogy azt hozza, amit szeretnénk, de közúti kerékpározásnál, országútival, vagy városi forgalomban, síkúton, persze lehet az emelkedő lejtő, de nem nehéz terep, akkor van értelme az érzékenységét is, hogy milyen lassulásra aktiválja a féklámpa módot állítani. Alapból ezt a közepes féklámpa erősséget programozták be. A 7-es programpontban van a féklámpa bekapcsolva, nagyon magas érzékenység, tehát nagyon kicsi, nagyon finom lassulásokra is tud reagálni. A 8-as pont az a dupla kapcsolás tiltása vagy engedése, tehát hogy a bekapcsolást azt 2 rövid nyomással tudja megtenni, vagy ne, ki lehet azt is tiltani a menüből, hogy nem én elsőre akarok bekapcsolni, és első kicsit hosszabbra kikapcsolni. A 9-es pont pedig törli az egyedi programozásainkat, és visszaállítja a gyári beállításokat, amiket ugye feketével kiemeltek, tehát a szürkületszenzor vagy fénymérés, sötétedési fénymérés kikapcsolva, közepes féklámpa erősség és double click, tehát dupla kattintás a bekapcsolás. Ezekbe tér vissza, hogyha töröljük az összes beállítást. Tehát a fényerősséget már egyszer megnéztük a zöld LED-del, hogyha egy picit hosszabb ideig nyomjuk, próbálom úgy mutatni, hogy talán látszódjon is a piros villanás. Ott volt egy piros LED villanás, innentől csak számolnom kell a villanásokat. Nem tudja nekem ezeket a módokat levillogni, természetesen ugye a féklámpa kibekapcsolás, ezek nem megjeleníthető dolgok, ezek beállításbeli dolgok, de hogyha hosszabb ideig nyomjuk, akkor ugye láttuk azt, hogy folyamatosan nyomás mellett villognak a pontok, és akkor végig tudok menni ezen a 9 lépcsőfokon. És én döntöm el, hogy melyiknél ugye, amelyik nekem szimpatikus, annál a programpontnál felengedem a gombot. Így tudom a világítási módokat, a szürkületkapcsolat és a féklámpa módot aktiválni, illetve kikapcsolni. Tehát röviden összefoglalva, ez a 2 programozási kérdéskör van a Lupin hátsó lámpája kapcsán. Természetesen tőlük megszokott módon az összes elem, amit sikerülhet majd a jövőben tönkretenni, eltörni, elhagyni, elszakítani, nem tudom, az összes elem rendelhető. Tehát ha a szallagból a 2 darab is kevés volt, mert a kutya véletlenül lerágta, elhagytam, elszakítottam, rendelhető. Hogyha a burkolatot, ami egyébként nagyon-nagyon vastag, masszív, erős, tehát látszik rajta, hogy ez nem egy ilyen odaütöm, és akkor egyből berepett típusú, nagyon jól megtervezett, masszív, többféle fényelosztási
felület van rajta, de nem baj, hogyha egyszer sikerül ezt tönkretenni, természetesen ezek is kaphatóak lesznek hozzá. Nem kell a lámpát csak azért újra megvásárolnom, mert egyetlen egy alkatrészt sikerült tönkretenni. De hát ez mondjuk a Lupinnál megszokott mód. Jelenleg a 2014 év végén a fogyasztói ár 27 000 forint, amire van, aki most kikapcsolja a videót, gondolom, van, aki azt mondja, hogy igen, de az évek alatt egy fióknyi mini villogót vásároltam össze, most direkt márka nevek nélkül mondom, nekem is körülbelül egy kisebb diszperzites vödörnyi villogón van, amik tulajdonképpen adaptere letört, fedele letört, gombja tönkrement, beázott, belefolyt az elem, nem tudom, tehát ha jól megnézzük, egy normális bringás azért pár év alatt ugyan nem egybe, és úgy nem fáj, de pár év alatt elkölt elemre és játszós villogókra ilyen összeget, ahelyett mondjuk, hogy mostantól már választhat egy olyan lámpát, ami viszont tartós. Akinek nem ismerős a Lupin, itt látszik a felirat, hogy Rotlicht, tehát ez a neve, Lupin ugye hátsó lámpának. Aki nem ismeri a Lupin minőséget, az nem tudja, de nekem például az első lámpám az 6 éve van meg tőlük, és még az akkumulátort se cseréltem ki, pedig hát ugye azért egy ilyen 6-8 év alatt általában el szoktak fáradni ezek az akkumulátorok. Töltési ciklus tudnak, de azért az évek számával is sajnos fáradnak. Tehát egy ilyen lámpa az úgy néz ki, hogy egyszer megveszem, és onnantól boldogan használom éveken keresztül, nem kell azon aggódnom, hogy jaj, most ez a rész le fog törni, tönkre fog menni, nem. Tehát ők ezt úgy csinálják, hogy megbízhatunk benne. Szerintem egyébként maga a lámpa, az azt lehet mondani, hogy szép is, tehát nagyon kicsike a mérete, ami persze praktikus, amikor föl kell tenni, és nem nagy a súly, de ha nézem, akkor lehet azt mondani, és ugye jó ütésálló, lehet azt mondani, hogy esztétikusra is sikerült. Tehát nem nagy, nem hivalkodó, viszont ugye a fény teljesítményét tekintve bőven azt lehet mondani, hogy elegendő. Itt láthatóak az előre programozott módok, ugye. Szerintem így előjáróba, ugye most kaptuk meg az első lámpákat, ez annyira új fejlesztés. Elégséges is talán ennyit beszélni róla. Ha további kérdéseitek vannak, elértek minket telefonon, e-mailbe, és a honlapunkon is láthatjátok a terméknek a leírását. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!